Keresd szépen a kamerára. Na, most mesélj nekünk. Máté, de én a Máténak akarok. Richardban nekem mesélj. Bírom, amikor Máté nem kíváncsi. De bazd meg, ezek néznek, így néznek minket, de lehet rásítani. De ne nézzenek már hülyének a helyén. Én a másik ki akarom engedni. Na, engedj. Amúgy hogy neveztem őt, nem ám? Sanchez. Nem, mert az ő volt. Ja. Ő valami jobb volt. Nem is én Herbert, hogy valamilyen Jaj, majdnem kezdjed már! Neki nincs feje. Nézd, röplőben áll a szöntőnek, így megkapom tragédiát. Láj, mutasd be a szereplőket, ő ki? Ő Szurman talán, ő félrefejtített. Jó, ő Herbert. Ő Herbert, oké, még nem tudom milyen szerepet játszik, hogy kereszt. Nem baj. Ő Szenyor Sánchez a mexikai bérgyilkos. Nem látszik, akit a szomszédolja ki. Ő pedig Terence Hill, mert ő egy senki, és na, Szurman tanárnő, megy az erdőben. Hoppá! Nem férne el? Egy, kettő, három! Jó, elég. A nagy szarvalákba elveszette a fejét. Erre meghallották, hogy Szurman tanárnő kiabál, jaj, tessék. Megjelent Terence Hill. Olé, nem látom a fejemet. Sócsászok vagyok. Olyan, nem találom az estem, hogy segíts, hogy rékkel nem kell. Erre Terence vissza. Ó, megmentelek a buszkidőt egy fa, de... Valaki fogja már a fákat. Én leszek a fa. Igen, fogd már meg ezt a fát. Azt nem mondjuk. A fűfa? Na. Ez a fűfa. Ó, megmentelek Szurman. Erre fölvette egy Szurman tanárnéni fejét, és visszarakta a helyére. Szóljon Herbert. Herbert a végén vett. Erre Szurman tanárnő itt szól. Ó, de te minket sokszor raktak vissza a fejemet, ezért most... Ezért most megölök a kiabazó. Figyelj már! Ezért most meggyilkolok a csípos dárdámmal. Nem látom semmi. Gyilkos, de... Lássuk a lap. És Terence Hill meghalt. A picsába. És kiáll belőle el. Szurman talán elfik. Jaj, ezek egy gyanúsítós. Szintben szóval erre jött Herbert. Úristen, Terence, téged már. Megvizsgálom a... Hogy nagyon ott van Szurman szédesel. Szurman elvesztette az egész testét. Jaj! Azt mondják, hogy valami Szurman nőtt évet, meg egy minus. Fejére a tartója. Mondom. Szerkezre is. Szóval vagyok. Erre. Itt van a fa. Ez a sztori helység. Na. Herbert. Én megtalálom. Megöltik a legjobb barátodat. Megöltik a barátodat. Kamerás és Szurman. Amúgy nem nézzél! De nem nézzél! Ki van az erdőben? Új helyszín? Nagyon nem. Most villanyos kell tartani. Mert ez már város. Itt van. És aztán hogy látszik. Új kamerálás. Meglátja, hogy jön Herbert az egyik legjobb barátja. Hola, señor. Mi tu amigo? Nem tudom beszélni. Señor. Ó, megölték a legjobb barátomat. Már nem emlékszem, hogy az életem megölték. Terence volt. Ja igen, Terence. Megölték Terence-et. Hello. Ki a
bor. Ó, amigo. A sok lóvéted, akkor megölöm azt a kevés szenyort. Ó, szenyorita volt, aki megölt a szerelőt. Hogy gyilkolt meg, megölte. De gyilkolt. Megölte ezzel az árdával. Szenyor Sánchez, 6 ez valóban így volt. Na. Nem, szóval mehetnek válik. Ebben villanyokat. Figyelj már, ebben a lóvéval lefizetett a Sánchez. Oké, amigo. Elmentem. Vissza az edzőbe. Túl van tanulni, hogy tovább vándorolt az erdőben, mert ki a kérés nem talál ki, még egy észsüleső erdőben aztán. Meglátva a szenyor Sánchez. Időközeledik felé, aki számol. Megkezdő az. A negatív számok csodálatosak. Áruld el, hogy ó, szenyorita Sturman. Maga szenyorita Sturman. Igen, én vagyok. Maga személyes. Erre szenyor Sánchez megtámadta Sturman, és lefejezte. Másik után Kitette az első gerincét, és még a másodikat is. Sőt, kitette belőle a negyediket is. És kivelette. Ja, meg eltopott. És ez a teremtés. Nem, ahogy hívják a herben. És Terence ezek után rájött, hogy ő akar lenni a város szerike, ezért jött egy nagyon csapban. Megadott egy osztályt. Ó, és ez a lóvéról egy. Kitette még a lóvét is visszavett, hát most csinált belőle magának ilyen Kalácsot. ő lesz a király. Vége a mesének! Hány köszönjük! Hello!